Sziasztok, tehát akkor az intrakraniális daganatok általános jellemzői. Tehát minden a koponyaürben elhelyezkedő szövetből kiindulhat daganat. Számos a képi diagnosztikában is tükröződő tulajdonságuk van, amelyek alapján felállítható a valószínűségi diagnózisuk. További segítséget jelent a diffúziós mérésből származó ADC érték, a perfúziós és spektroszkópiás jellegzetességek. Fontos azonban tudni, hogy a képi diagnosztika az nem szövettani vizsgálat, a valószínűség mindig relatív, mert ugyanaz a szövettani típusú elváltozás nagyon különböző formákban jelenhet meg, illetve ennek az ellentétje is, tehát különböző szövettani. Óvatosan, jó, az üvegekkel vigyázzatok! A különböző szövettani természetű daganatok nagyon hasonlóak is lehetnek a képeken. Az előadásunkban a differenciál diagnózis főbb szempontjait szeretném bemutatni. Az életkor szerinti megoszlást, gyakoriságot, lokalizációt, CT és MR jellegzetességeket, kontrasztanyaghalmozást, a multiplicitást és pár szót a pseudotumorokról. Tehát az életkor szerinti megoszlásról elmondhatjuk, hogy 2 éves kor alatt a leggyakoribb a primitív neuroektodermális tumor, ez felnőtt korban már ritkaság. Gyermekkorban szupratentoriálisan a benignus astrocitómák, a kraniofaringeuma és a hipotalamus optikus glioma jellemzők, infratentoriálisan pedig az astrocitómák, a medulloblastoma és az ependimuma leggyakoribb daganatok. Az első évtizedben metasztázisok nem jellemzők, hogyha vannak is, akkor azok leggyakrabban a neuroblasztuma által adott áttétek. Felnőtt korban szupratentoriálisan az astrocitómáknak elsősorban a malignus formái, illetve a meningeoma és a hipofizis daganatok vezetik a listát, míg a hátsó szkálában a metasztázisokon kívül az extracerebrális daganatok meningeoma, schwannoma, epitelmoid tumora leggyakoribbak. Az intracerebrális daganatokkal kapcsolatban egy ilyen általános szabályként elmondható, hogy az összes daganatnak a harmada a metasztázis. A primár daganatoknak pedig közel fele glioma, a gliomáknak pedig 3/4 astrocitoma. Ezeken belül is több mint 3/4 rossz indulatú anaplasztikus vagy glioblastoma multiforme. A nem gliáredetű tumorok között pedig a leggyakoribb, az összes primár tumor 15-20%-át kitevő meningeoma, a második pedig a schwannoma. A lokalizáció szempontjából fontos, hogy a tumor intra- vagy extra-axiális elhelyezkedésű-e. Ugye, hogyha az agyállományon belül helyezkedik el a tumor, akkor intra-axiális, hogyha azon kívül, akkor extra-axiális. Hogyha extraaxiális lézió, akkor az valójában nem agytumor, hanem az agyat körülvevő struktúráknak a daganata. Az extraaxiális léziók 80%-a meningeoma vagy schwannoma, az intraaxiális tumorok 75%-a pedig metasztázis vagy astrocitoma. Bizonyos radiológiai jelek segítenek az intra- és extraaxiális daganatok elkülönítésében. Ilyen extraaxiális lokalizációra utaló jel ez az úgynevezett CSF klöpt, amit az ábrán sárkanyillal jelölve láthatunk. Ez egy ilyen vékony likvorsáv a tumor és az agy paranhimája között. Szintén extraaxiális lokalizációra utal a két nyillal jelölt diszlokált szubarachnoidális erek, hogy szürke állomány látható a lézió és a fehér állomány között, illetve hogy a környező szubarachnoidális tér körül írtam ki szélesedhet. Valamint még extraaxiális lokalizációra utalhat a reaktív hiperosztózis a környező csontokban, valamint a durának a megvastagodását nevezzük egy úgyhogy ilyen durafarok jelnek, amit leggyakrabban meningeum esetén láthatunk, és kontrasztanyagos képen látszik jól. Ez egy példa az elkülönítés nehézségére. Ezt az ábrán látható tumort első körben meningeumának véleményezték, azonban szürke állományt láthatunk a lézió anteromediális és poszteromediális felszínén.
Ez intraaxiális eredetre utal, mivel az extraaxiális daganat az jobban kellene, hogy diszlokálja a szürke állományt. És végül valóban a szövet a melanoma metasztázist igazolt, tehát tényleg egy intraaxiális lézióról volt szó. Szintén segíti a differenciált diagnosztikát, hogy bizonyos eltérések csak meghatározott lokalizációban fordulnak elő. Ugye azt már említettem korábban, de akkor még egyszer, tehát szupratentoriálisan az asztrocitómáknak elsősorban a malignus formái, illetve a meningeoma és a hipofézés daganatok a legjellemzőbbek, míg a hátsó szkálában a metasztázisokon kívül az extracerebrális daganatok, meningeomas, manoma és epidermoid tumor a leggyakoribbak. Akkor például a hipofézis adenoma a szelláris régióban található, kisegyhíd szögletben előforduló lézió 90%-as spannoma, corpus pinale régióban jellegzetes a pinealoblasztoma és az epidermoid tumor, intraventrikuláris lokalizációjú pedig például az ependimoma, amely jellegzetesen a negyedik agykamra ependimális rétegéből indul ki. Ezen az ábrán egy T1 súlyozott koronális és T2 súlyozott axiális felvételen láthatunk egy léziót, ami a bal színusz cavernózusban lévő meningeumának tűnik így elsőre. Azonban, hogyha az összes képet megvizsgáljuk, akkor láthatjuk, hogy a tumor kiterjedése nagyobb, mint azt az előző felvételek alapján gondoltuk volna. A meningeuma arachnoidea eredetű, tehát az intrakraniális térből indul ki, és innen nőhet kifelé, például itt jelen esetben az orbitába, vagy a hosszabb pterigopalatinába a koponyacsont nyílásain keresztül. Az intrakraniális daganatok egyik fő jellemzője és tünetképző hatásuk egyik fontos összetevője a térfoglaló hatás, amely a szomszédos agyterületek, erek és likvorterek összenyomásával és vagy eltolásával, esetleg a csontos képetek eróziójával jár. A környezethez való viszony alapján lehet ugye infiltratív növekedésű daganatok vagy expanzív növekedésű daganatok. Az infiltratív növekedés azt jelenti, hogy a daganatszövet beszűri a környezetét, míg az expanzív növekedésű tumorok jól körülhatároltak, gyakran tokkal rendelkeznek, és a környezetüket inkább diszlokálják. Általánosságban azt mondhatjuk, hogy az extraaxiális léziók inkább expanzívak, de intraaxiálisan is lehet expanzív morfológiájú. Ezen a képen egy diffúzan infiltráló intraaxiális tumort láthatunk, amely a jobb agyfélteke nagy részét elfoglalja, de a középvonalat alig lépi túl. Elmosott a tumorszél, a kontúr, és ez az infiltratív növekedésre tipikus kép. Halmazás nem látható, így ez egy low-grade asztrocitómának megfelelő kép. Bizonyos daganatokra jellemző a középvonalnak az átlépése, és ez a differenciált diagnózis szempontjából szintén fontos. Például a glioblastoma multiforme gyakran lépi át a középvonalat a corpus callosum rostjait infiltrálva. Ehhez hasonlíthat a posztirradiációs nekrózis. A meningeum a meningszek mentén terjedve lépi át a középvonalat, illetve a limfumákra jellemző egy ilyen középvonal melletti típusos előfordulás. Alapvetően azt mondhatjuk, hogy minden intrakraniális tumor gyanúja esetén MR vizsgálat végzése indokolt, és csak hogyha ez valamilyen okból nem kivitelezhető, tehát nem MR kompatibilis a beteg, nyugtalan, nem kooperáló akut beteg szedálási lehetőség hiányában, illetve kiegészítésként az MR-hez, ezeknél indokolt a CT-vizsgálat. A tumoroknak a szokványos megjelenése T2 magas, T1-en intermediár vagy alacsony ilyen intenzitású, CT-n pedig általában hipotenza lézió. Az ettől eltérő megjelenés differenciál diagnosztikai szempontból értékes lehet. Alacsony T2 jelintenzitást okozhatnak például bizonyos anyagok, méz, hemosziterin, vagy a daganat nagy sejtsűrűsége, például medulloblasztóma esetében.
T1 jelfokozódást okozhat a melanin, vagy a zsírtartalom, vagy a szubakút bevérzés. A tumor környezetében gyakran láthatunk kesztyűszerű vazokén ötémát. Ez CT-n hipodens, MRN-T2-n hiper, T1-en hipointens megjelenésű. Fontos, hogy cisztás vagy szolid a tumor morfológia, illetve jellegzetes a messzesedés jelenléte is bizonyos daganatok esetén. Például az oligodendrogliománál, vagy kraniofaringeománál. Itt ezen áról egy ilyen összefoglaló ábrát láthatunk. Az extraaxiális daganatok nagy részt jó indulatúak, halmozásuk intrinszik eredetű, saját vérellátásuk függvénye, és így általában homogénen halmoznak. Azonban az állomány intraaxiális daganatok halmozása elsősorban a véragykelt sérülés következménye, tehát a kontrasztanyag halmozás segíthet az extra intraaxiális daganatok elkülönítésében is. Például a benignus és szemimalignus asztrocitomák között az utóbbiaknál észlelhető halmozás a legfőbb képi különbség. Ennek ellenére a halmozás nem jelez egyértelmű malignitást, bár a korábbi vizsgálatnál nem halmozó daganaton belüli új halmozás megjelenése általában malignizálódásra utal. Illetve abból a szempontból is jelentős, hogy jobban körülhatárolja a daganatot, mint a natív képek. Bár az infiltratív malignus asztrocitomáknál ez nem valós, mivel a kontrasztanyag halmozás határán túl is találhatók szövetani vizsgálattal tumorsejtek. Nem jellemző halmozás benignus asztrocitomáknál, illetve cisztikus nem tumoros lézióknál, mint a dermoid ciszta, epidermoid ciszta vagy arachnoid ciszta. Homogén halmozást mutathatnak a metasztázisok, limfómák, germinóma, hipofézis mikroadenóma, pilocitás asztrocitóma és hemangioblasztóma, illetve ennek csak a szolid komponense, ganglioplioma, meningeoma és vannóma. Inhomogén foltos halmozás lehet jellemző metasztázisra, oligodendrogliomára, glioblasztóma multiformére, illetve sugárnekrózisra. És gyűrűszerű halmozást mutathatnak szintén metasztázisok, high-grade kliómák, tájok, esemplakkok, szubakut hematómák és granulómák. A metasztázis származhat primer agytumorból, illetve primer több kúcú agydaganat is előfordul. A metasztázist adó primer agydaganatok ismerete azért fontos, mert az eredményes onkológiai kezelésnek előfeltétele a metasztázisok felfedezése nem csak intrakraniálisan, de a gerincőben is. Ennek megfelelően az MR vizsgálati protokollnak a része a teljes gerinc kontrasztanyagos vizsgálata. És ez a multiplicitás több nem tumoros eredetű, de térfoglaló elváltozás közös jellegzetessége is, tehát az akut stádium szklerózis multiplex gócok, a tájok, a parazita fertőzések gócai egyaránt jelenthetnek differenciált diagnosztikai problémát. Ugye nem csak a multiplicitás szempontjából, de egyébként is sok nem tumoros etiológiájú lézió tud tumort utánozni. Gyakran okoz nehézséget az elkülönítés, elég fontosságú a beteg szempontjából. És akkor pár példa, hogy egyformán gyűrűszerű halmozást mutathat a glioblasztóma, a metasztázis és a tájog is, vagy a esemplakok, toxoplazmózis is lehet hasonló a daganatokhoz. És az elkülönítésben segítséget nyújthatnak a modern MRI módszerek, diffúziós képalkotás, MR-perfúzió és MR-spektroszkópia. És köszönöm szépen a figyelmet!